Változunk. Változik a világról formált képem, változik a környezetemről kialakított véleményem, és változom jó magam is, ha csak az évek múlását nézem. Szűkebb pátriámban itt a Tenkesalján olyan beszélgető partnereket fogok felkeresni, akik több éve, évtizede dolgoznak az oktatás, a kultúra, a művészet, vagy akár helyi politika területén. Valamennyi beszélgető partneremtől arra leszek kíváncsi, hogy milyen elvek, értékek mentén élik életüket, milyen kihívásokkal kellett szembenézniük, mi inspirálja és motiválja őket. És a legvégén arra is kíváncsi vagyok, hogy van-e még céljuk, van-e még álmuk, amit szeretnének megvalósítani, szeretnének elérni. Hát Schmidtné Keller Éva vagyok, és arra kértek engem, hogy meséljek egy kicsit az életemről, a pályafutásomról. Azt kell tudni, hogy rólam, hogy siklósi állampolgár vagyok, és egész életemben a pedagógus pályára készültem, csak attól függött, hogy milyen életkorban kérdezték ezt tőlem. Óvodába óvónéni szerettem volna, alsóba tanítónéni, felsőbe már tanárnéni, és aztán ez így, ahogy öregedtem, úgy vált tudatosabbá, és olyan emberek voltak előttem példák, akik ezt erősítették bennem. Hát elsősorban édesanyám volt az, aki ugye motivált, ő mindig pedagógus szeretett volna lenni, de aztán neki nem sikerült, különböző okok miatt, de olyan pályán mozogtam, hogy a siklósi pedagógusok, akiket mindig nagyra értékeltem és nagyra becsültem, segítettek mindenben, hogy ezen a pályán elérjem a célomat. Amik irányítottak erre a pályára, az az ő példájuk volt. Tőlük vettem a mintát, ők voltak mondhatnám így, hogy példaképeim, akik miatt erre a pályára kerültem. Úgy láttam, hogy hiteles és megbízható emberek, akik megérdemlik a mai napig a tiszteletet. Igyekeztem a nyomdokukba lépni, hát remélem helyjel közel sikerült. Mindenki abban reménykedik, köztük én is nyilván, hogy amit kitűzött magának, azt lehetőleg a leghűségesebben érje is el. Úgy gondolom, hogy a kihívások és a nehézségek leküzdésében a tolerancia volt az az elképzelés, az az elv, ami irányított. Azt gondolom, hogy mindig csapatjátékos voltam, hiszen egy pedagógusnak emberekkel, gyerekekkel kell foglalkozni, közösséggel kell foglalkozni, velük kell együtt élni, őket kell irányítani, és nem csak oktatásügyben, hanem tulajdonképpen egy pedagógus az lélekvezető is egyben. Ezért tehát nem csak szellemi képességeket kell fejleszteni, hanem például a művészi képességeket is, mert véleményem szerint ez az egyik olyan terület, ami hatással van az emberekre és a lelki életükre. A közösség az mindig meghatározó tényező egy ember életében, nem lehet kivonulni, nem vagyunk remették, együtt kell élni másokkal, és ezt helyjel közzel azt hiszem mindenki igyekszik elérni a maga módján. Hát kezdőpedagógusként azt hiszem a legnagyobb kihívás az volt életemben, hogy olyan emberekkel kellett együtt dolgoznom, akik valaha engem is tanítottak. Ez kétféle dolgot hívott elő belőlem. Az egyik a tisztelet, amit a régi tanáraim iránt éreztem, a másik pedig, ami nagy kihívás volt, helytállni közöttük, és megpróbálni valami újat hozni, valami, ami az én korosztályomnak valami értékadó lehet a gyerekek számára. 3 olyan területet tudnék említeni, amik befolyásolták az én munkámat, amelyik területeken tevékenykedtem. Az egyik az a iskolából magammal hozott sport iránti szeretetem.
Ezért az egyik szakom ugye az, hogy testnevelő szakos tanár lett belőlem. A másik a főiskolás koromban dr. Zsolna József professzor úr tudományos diákkori munkába volt be bennünket, és ennek kapcsán az úgynevezett zsolnai program, az értékközvetítő és képességfejlesztő pedagógiai program, illetve a nyelvi irodalmi kommunikációs program kezdeményezői közé tartoztam, amelyik tudománynak a magyar oktatásügyben dr. Zsolna József professzor volt a megalkotója, és amelyik pedagógiai programot egyetlen magyar kormány sem tette kötelezővé, illetve nem tette hivatalossá. Akik ebbe belefolytak, 50-60 iskola úgy az ország területén, azok a pedagógusok a saját energiájukat, a saját tudományukat, a saját elveiket, az általuk összeszedett képességek alapján létrehozott tudást próbálták bevinni ebbe a programba, és próbálták továbbadni a gyerekeknek ezáltal a tudásukat. Ebből a pedagógiai programból következett az, hogy az iskola életében 2000-es években létrehoztuk a művészeti iskolát, ami nem csak a Batthyány Kázmér Általános Iskolának volt sajátossága, hanem 12 Baranya megyei iskolával, a Siklósi járás területén a legtöbbel együttműködési megállapodást kötöttünk. Ez azt jelentette, hogy együtt végeztük a különböző területeken a művészeti oktatást. Ez mindenkinek jó volt. A falvaknak, az iskoláknak azért, mert a különböző rendezvényeken a gyerekeket fel lehetett léptetni, nem kellett külön készülni. A pedagógusoknak azért, mert annak idején még fizették a túlórát, egy szakköri munka helyett 4 órát vállalhattak föl. A gyerekeknek pedig azért, mert amit szerettek, amelyik munkaterületen szerettek dolgozni, azt nem heti 1 órában, mint egy szakkörön, hanem heti 4 órában csinálhatták, és ezen kívül gyakorolhatták azt, hogy felléphettek, szerepelhettek, megszólalhattak, ami a közéletben később csak a javukat szolgálta, hiszen ezáltal egyre ügyesebbek lettek. Ebből következett aztán a következő kihívás az életembe, az Irodalmi Gyerekfesztivál létrehozása. Ez nekem és a kollégáimnak, mert azt feltétlenül hangsúlyozni szeretném, hogy a pedagógus munka olyan csapatmunka, hogy egyedül nagy eredményeket senki nem fog letenni, de együtt, ahogy ez a művészeti iskola létrehozásakor bizonyítódott, sok mindent csinálhatunk. 2003-ban volt a városnak a 40 éves évfordulója arról, hogy a Tenkes kapitánya című filmet itt forgatták, és ekkor kezdtük mi a művészeti iskola megszervezését, és mint ahogy egy kiadványunkban is szerepel, megkerestük a várban akkor megjelenő művészeket, és aláírattattunk velük egy nyilatkozatot, hogy ők ennek a művészeti gyerekfesztiválnak a szellemi védnökei. Fénykép és a nyilatkozat az iskolai kiadványunkban megjelent, és hát akik annak idején ott voltak, azok gyakorlatilag látták is, amikor a különböző művészek, a főszereplő Zente Ferenctől kezdve a Fejér Tamás rendezőig, mindenki, aki ott volt, akkor aláírta ezt a nyilatkozatot. Ezen kívül a főszereplője a filmnek, Vajda Márta, ő részt vett, mint zsűritag a következő évben a Gyerekfesztivál zsűriében. És hát messzemutató dolgok jöttek elő ebből a Gyerekfesztiválból. Annak idején itt szerepelt, mint diák, ifjú Vignyánszky Attila. És a mi diákjaink közül is nagyon sok gyereknek nagyon jó kifutási lehetőséget biztosítottunk. Például Laboda Kornél, jelenleg színész, a mi iskolánkban indult, és ezeken a fesztiválokon is szereplője volt a rendezvénynek. Még talán egy mondattal visszatérnék arra, hogy a Gyerekfesztivál
nem csak azért volt jó, mert az ide látogató gyerekek megismerkedhettek a környékkel, a környék nevezetességeivel, és hírét vihették a városunknak, hanem azért is, mert olyan embereket hallhattak, olyan művészeket hallhattak, például, mint Inho Fede, a Brüsszeli Európa Zenekar trombita művésze, szólótrombitása, aki minden évben eljött a megnyitóra szerepelni. Ezen kívül például, amikor József Attila 100. születésnapját ünnepeltük, akkor Földes László Hobót élőben itt a gyerekek a könyvtár nagytermében hallhatták. Én azt hiszem, hogy ezek azért is nagyon érdekesek, mert volt olyan gyerekfesztiválunk, ahol a körülöttünk lévő országokból mindenhonnal képviseltette magát olyan iskola, ahol magyarul tanuló gyerekek voltak, és hát ezek a gyerekek hírét vitték ezeknek a fesztiváloknak, amiről aztán egy emlékkönyv jelent meg a 10. fesztivál után, amiben az itt járt diákok és pedagógusok leírták az itt tapasztaltakat. Nagyon pozitív visszajelzések voltak ezek. Aztán, hogy mik motiváltak engem a mindennapokban, mik voltak azok a dolgok, amik miatt a mai napig úgy gondolom, hogy érdemes volt valamit csinálnom. Ugye mindenki úgy gondolja, hogy szeretne nyomot hagyni maga után, akármilyen picit, de mégis. Én úgy, mint a többi pedagógus, én is abba bízom, hogy talán egy icipicit, ha nem is mindenkinél, de valamit tettem az asztalra. Ezek azok a lelkesítő dolgok, hogy így fogalmazzak, amik aztán visszaköszönnek így öregkoromba. Azon kívül, hogy vándortáborokat szerveztem, úttörő táborokba vittem a gyerekeket Csikondára, nyáron szinte ingyen és bérmentve hozzáteszem. Talán még többet dolgoztam, mint évközben az iskolába. Sokkal több gyerekkel megismerkedtem, és nem csak a saját iskolánkból, hanem a megye összes iskolájából voltak a táborokban gyerekek. Ezek azért is jók voltak, mert volt idézőjelben összehasonlítási alapon, megmérettettem saját magamat is, a kollégáimat is, a gyerekeket is, hogy is állunk körülbelül. Ezt lehetett érzékelni. Ezen kívül voltam, én szoktam mondani, akasztott ember, még nem, de úttörő csapatvezető, vöröskeresztes elnök, tanárelnök, méghozzá abban az időben, amikor Habsburg György volt a Magyar Vöröskeresztnek a képviselője, személyesen is találkoztam vele, és én azt gondolom, hogy a siklósi akkori képviselőjével, Gyurok Gyurival, aki nagyon sokat segített nekem ebben a munkában, mert egészségügyben nem voltam túlságosan járatos, igyekeztem, de hogy aztán mennyire, az már nagy kérdőjel. Viszont egy kicsit úgy gondolom, hogy saját magamat is képezhettem ezáltal. Ezek a dolgok a mai napokon, a mostani napokon úgy visszaköszönnek. Ha máshogy nem, úgy, hogy az utcán köszönnek, és jaj, Évanin, de régen találkoztunk, és akkor 2-3 mondat erejéig hol találkoztunk, ugye megbeszéljük. És azt gondolom, hogy ez az élő kapcsolat, ami megmaradt, ez az, ami nagyon kedves és jó dolog. A legérdekesebb történetek még talán a vándortáborba történtek velünk és a gyerekekkel. 5 felnőtt, 30 gyerekkel, 10-14 nappal, éjjel-nappali szolgálattal, mert még főzni is mi főztünk a gyerekekre. Nagyon csodálatos élmény volt. Én azt hiszem, hogy ennél jobb táborozási formát azóta se találtak ki. Másodikostól 7-es korú gyerekeket vittünk magunkkal, és nagyon szép helyeken, egész Dunántúl bejártuk gyalog. Olyannyira gyalog, hogy a hátizsákkal a hátunkon, például az első vándortáborban Balatonfelvidéken 2 hét alatt 172 kilométert tettünk meg a gyerekekkel. Különböző találkozások adódtak a vándorlásaink során, például 1985-ben a Veszprémi tévétalálkozón Veszprémben találkoztunk Szenetár Miklóssal, Kudlik Júliával, Szilágyi Tiborral, és hát mindenhol, ahol jártunk, ugye, a vándortáboros naplóba, a vendégoldalon aláírattuk, autogramot kaptunk a különböző nevesebb emberektől.
Aztán Velembe Törőcsik Marival találkoztunk, Balatonfüreden Juhász Jászinttal, és ott történt meg, hogy mikor valamelyik gyerek meglátta Juhász Jászintól egy padon ülni, elkezdett rohanni, hogy ő kér aláírás, és majdnem belefutott a forgatásba, úgyhogy nagy kiabálásra állították a forgatást, de azért kaptunk aláírást. Aztán Kőhányáson találkoztunk Kosztolányi Kázmér bábművésszel, aki akkor már nyugdíjas volt, és annyira megörült nekünk, hogy még almáspétét is sütött a gyerekeknek. Itt aztán Gánton voltunk, ahol számháborúztunk, majd virágokat szedtek a lányok ugye a réten, és elmentünk a temetőbe, mert Váradi Hédi ott volt eltemetve, és akkor a gyerekek a virágot oda letették a sírra. De aztán jártunk mi a Nadapi templomba, ahol Vörösmarty Mihály volt megkeresztelve, és aztán jártunk a Jáki templomba, és akkor ennek kapcsán a gyerek megkérdezte tőlem, hogy Éva néni maga milyen vallású? Hát mondom neki, katolikusnak kereszteltek, de miért kérdezette ezt én tőlem? Mert mi minden templomba bemegyünk. Mondom, hát nem a vallásosság miatt megyünk be, hát itt a Jáki templomba is ezeket a csodálatos alkotásokat. Ja, tudom, azt is tudom, azt mondja, de azért érdeklődött. Aztán voltak olyan sztorik is, hogy a Balaton mellett ugye a hajók mentek, ott a gyerekekkel álltunk a parton, mert át akartunk hajózni a másik oldalra, és akkor mondták, hogy jönnek a nagy hajók, hogy milyen nagy hajók vannak itt, meg vitorlások is voltak, és az egyik gyerek mondja, hogy jön a katonaráma, és néztük, mi az, hogy katonaráma, hát a katamarán volt a katonaráma, ő félreértett, tehát még csak második osztályos volt, és kiabálta, jön a katonaráma. Szóval ilyen apróságok történtek velünk, amire így visszamenőleg. De akárkivel találkozom egyébként, és valaha járt a vándortáborban, mindig megkérdezi, hogy nincsenek arról képek. De voltak képek, csak nem tudom közzétenni, mert diafelvételek voltak. Volt egy olyan iskolai találkozó, ahol Batthyány nap alkalmából csináltunk egy ilyet, hogy vetítettünk. Nagyon sokan eljöttek a régiek közül. Igen. Hát azt szoktam mondani, hogy én már néhány más társammal együtt lejárt lemez vagyok, tehát olyan jövőképünk már nem nagyon létezik, vagy legalábbis nekem, hosszú távra nem tervezek, de ami van, az a családom, az unokám, körülöttük forog nekem most a világ. És mindenkinek kívánok minden szépet és jót és hasonlókat.